Üdvözlök mindenkit! Ez egy olyan videó, amiben a Lua alapjait magyarázom el, kezdjük is bele. Az MTL mappámon belül csináltam egy MTL tutorial nevezetű mappát, ez lesz a resource, amiben dolgozni fogunk, illetve ezt beraktam Sublime Textbe a könnyebb kezelhetőségért. Jobbkat new file, és ezt a fájlt elmentjük test.lua néven, illetve csinálunk egy új fájlt megint, ami pedig a meta.xml lesz. Ebbe pedig beírjuk a szokásos métát, egy scriptet fogunk használni, ugye ennek megadjuk a forrását, név szerint test.lua, és megadjuk azt is, hogy milyen típusú ez a script, tehát szerver vagy kliens oldali, jelen esetben ez kliens oldali lesz. Elmentjük, ennyi a méta. Fönt vagyunk az MTL test szerverünkön, hogyha mindent jól csináltunk, akkor be tudjuk írni azt, hogy start MTL tutorial, és elindult a resource. Biztos, ami biztos, nézzük meg, hogy minden működik-e. Így van a test.lua fájlunk, a métában megadtuk, hogy ez egy kliens oldali resource lesz. Írjunk bele egy olyat, hogy output chatbox, test. Nincs körülötte funkció, nincs körülötte event, nincs körülötte semmi, ez csak így natúron itt lesz magába, és hogyha itt újraindítjuk, akkor látjuk, hogy ki is írta, hogy test. Mik azok a változók? A változókban adatot tároltunk el, amiket majd később is fel tudunk használni, például erre adatbázis lekérés, konfiguráció, egyéb dolgok. A Lua az egy dinamikusan írt nyelv, ami azt jelenti, hogy nem kell egy változónak megadni, hogy milyen értéket fog tartalmazni, illetve annak típusa, tartalma a kód futása alatt bármikor változhat. Például erre lokál, mindjárt beszélek róla, test egyenlő admin. Ez azt jelenti, hogy az admin nevezetű string, az admin string a test változóba fog kerülni, tehát hogyha most azt írom, hogy output chatbox test, újraindítjuk, akkor azt fogjuk írni, hogy admin, mert a test változóba benne van az a string, hogy admin. Nagyjából ennyit a változókról. Mi az a lokál? A lokál az azt jelenti, hogy az a változó, amiről ott van, hogy lokál, az azt jelenti, hogy lokális változó, tehát hogyha ez egy funkción belül lenne, akkor az a változó csak a funkción belül lehetne elérhető, de mivel itt nem vagyunk funkcióban, ezért globálisan elérhető, tehát funkción kívül deklaráltuk, ez azt jelenti, hogy globálisan elérhető lesz bármilyen funkciónak a használatára. Nézzünk erre egy példát. Function testing, és ide csinálok egy olyan változót, hogy my name, beleírom, hogy Jonathan, és end. Tehát ez a my name változó, ez csak a testing funkción belül lesz elérhető, hogyha próbálok olyat csinálni, hogy output chatbox my name, ezt elmentjük, és itt megnézzük, akkor debug script 3-ban láthatjuk, hogy a legutolsó sorban ott van a hiba, expected string argument 1 got nil. Ez azt jelenti, hogy kereste azt a változót, azonban nem találta meg. Miért nem találta meg? Mert itt van ebben a funkcióban. Most mondhatjuk azt is, hogy biztos azért nincs meg ez a változó, mert nem hívtuk meg a testing funkciót. Tegyük meg ezt, testing, ezzel meghívjuk a funkciót, ez azt jelenti, hogy ez a kódblokk, ami itt van benne, ez le fog futni. Elmentjük, és itt újraindítjuk, megint hibát kapunk, mert az a változó egy lokális változó. Hogyha kitörlöm innen a lokál szót, kitöröltem, nincs ott, akkor ezzel egy globális változót definiálunk, ami azt jelenti, hogy az összes létező funkciónak elérhető lesz ez a változó. Ki is írta, hogy Jonathan. Nyilván használhatunk lokális változót, ami a funkción kívül lett definiálva, a funkción belül is, illetve bármikor, tehát ez egy globális változó. Nyilván nincsen előtte globális szócska, mert hát minek. Rendben, mik azok a funkciók? A funkciók olyan dolgok, amikben kódot írunk igazából, tehát egy kódblokkot fog tartalmazni. Ezek azért jók nekünk, mert sokszor van olyan helyzet, amikor, hát nagyon-nagyon sokszor, tehát szinte folyamatosan egy kód részletet
tegyük fel 10 sor kódot többször is fel kell használni, és ugye nem akarjuk mind a 10 alkalommal leírni ugyanazt a 10 darab sort, vagy 5 sort, akármennyi egy funkció, hanem ezért rakjuk őket funkcióba, és akkor a funkciót hívjuk meg paraméterekkel, amit a funkción belül tudunk használni. Tegyünk erre egy példát, function say hello, és megadunk neki ide egy paramétert, ami az lesz, hogy name. Ez a name egy lokális változó lesz, ami a say hello funkción belül lesz elérhető. Tehát itt, ha azt mondom, hogy say hello name, vagy micsoda output chatbox name, akkor erre a lokális változóra hivatkozik itt. Most hívhatjuk a funkciót, de mivel vannak neki paraméterei, jelen esetben a name paraméter, így meg kell adni nekünk is egy változót, ami egy értéket, amit szeretnénk beleküldeni abba a változóba. Jelen esetben legyen az, hogy Jonathan. Hogyha most frissítjük a resource-ot, akkor megint ki fogja írni a Jonathan, mert beleküldtük neki a Jonathan stringet változó paraméter értékként, és ezt átküldtük az output chatboxba. Most ezt színesíthetjük úgy is, hogy mondjuk azt, hogy szia, vessző space, és ide 2 darab pont, ide lehet space, ide is lehet space, nem feltétlen szükséges, tehát lefuta nélkül is. Ezt úgy hívják, hogy string. Ez azt jelenti, hogy a szia stringet hozzákapcsoljuk a name változóhoz, és igazából alkotunk belőle egy darab hosszú stringet, tehát hogyha ezt most én elmentem és lefuttatom, akkor ki fog írni, hogy szia Jonathan. Mert még egyszer beküldtük ezt az értéket ebbe a változóba, paraméterként ebbe a funkcióba, és tovább küldtük egy output chatbox funkcióba, ami egy MTA beépített funkció, és megkapta ezt a paramétert, mivel az első paramétere az, hogy mit írjon ki a chatbe. Mik azok a kommentek? A kommentek azért jók, mert dokumentálni tudjuk vele a kódunkat, illetve úgymond jegyzeteket készíthetünk magunknak, hogy mikor mivel kell kiegészíteni a funkciót, illetve hogy itt még meg kell csinálni valamit, vagy ott. 2 fajta kommentünk van. Van az egysoros komment, ez azt jelenti, hogy 2 kötőjelet rakunk a sor elejére, utána jöhet space, nem feltétlenül szükséges, és ide megadjuk azt, amit akarunk kommentként. Ha több soros kódot akarunk megírni, akkor ugyanúgy 2 kötőjellel kezdünk, viszont utána rakunk 2 kockás zárójelet, ugye a Sublime ezt nekem automatikusan kiegészíti a zárókkal is, és utána már mehetünk több sorba, és írhatom neki a több soros kommentet, és ugye 2 visszafelé záródó kockás zárójellel záródik le, utána minden kódnak számít már. Mik azok az eventek? Az eventek olyan dolgok, amik játékbeli eseményeket kapcsolnak funkciókhoz. Például beszállunk egy autóba, kiszállunk egy autóból, rákattintunk valamire, sebesülünk esetleg, megnyomunk egy gombot, ezek mind eventek. Saját eventeket is lehet definiálni, természetesen erre 2 funkció van, mármint ezeknek a meghívására, a trigger server event és a trigger client event. Nyilván kliens és szerver oldali eventeket egyaránt lehet létrehozni. Most nézzünk meg egy beépített eventet, ami az onClient key, tehát add event handler, itt megadjuk neki az event nevét, onClient key, itt megadunk neki egy elementet, hogy melyik elementre vonatkozzon ez az event. A harmadik paraméter pedig lehet egy funkciónév, vagy lehet egy anonymous funkció. Az anonymous funkciók ugyanúgy működnek, mint a sima funkció, csak ők nem kapnak nevet, és igazából az anonymous funkció is paraméterként kerül át egy funkcióba. Nyilván ez az add event handler, ez egy MTA beépített funkció. Tehát most megadunk neki egy anonymous funkciót, nem adunk neki nevet, és ugye egy lezárást. Ezt úgy célszerű tagolni, hogy így nyomunk egy Entert, az Enter után is nyomunk egy Entert, visszaindenteljük, ugye, és ezt levisszük a következő sorba így. Tehát ezt így célszerű tagolni, de szokták így is, vagy
esetleg így is, igazából oly mindegy, de az olvashatóság miatt én ezt most így csinálom. Tehát onClient key, ezek mind fönn vannak az MTA Wikin, van kliens oldali event, vagy szerver oldali event, kliens oldali funkció, illetve szerver oldali funkció, illetve ezek az eventek mindig kapnak egy-egy paraméter, tehát a funkciónak, amit itt definiálunk, azoknak vannak ugye nyilván paraméterei. OnClient key-nél jelen esetben ez a key, amit lenyomtunk, illetve a key-nek a state-je, ami azt jelenti, hogy éppen föl vagy le van egy nyomva az adott gomb. Nézzünk is erre egy példát, megint output chatbox és key. Tehát most ki fogjuk írni azt a gombot, amelyekre rányomunk az onClient key eventnél. Elmentjük, futtatjuk, és hogyha most gombokat kezdek el nyomogatni, akkor látható, hogy mindig kiírja, hogy melyik gombot nyomom éppen meg. Ugye kétszer írja ki, azért írja ki kétszer, mert a state az két dologra vonatkozik, fent és lent. Tehát nem adtuk meg neki, hogy mikor írja ki a dolgokat, és itt jön a képbe az if. If-fel igazából megadhatjuk a kódunknak, illetve kódblokkoknak, hogy mikor fussanak le. Tehát ez úgy néz ki, hogy if, ide valami, then, és ennek van egy elszága is, nyilván nem mindig lehet, egyelőre nincs. Tehát if, valami, then. Ide egy expression kerül, tehát egy kifejezés kerül igazából. Tehát megmondjuk neki, hogy mikor fusson le az itt benne lévő dolog. Itt megint egy output chatbox, legyen az, hogy tehát ide megadjuk, mondjuk, hogy akkor fusson le, amikor state. Tehát ez a state, ez alapból vagy true, vagy false lesz, tehát ez egy boolean érték lesz. Megadhatnánk azt is, hogy if state egyenlő true, de nem kell, mivel booleaneknél úgy működik ez, hogy hogyha ez true, akkor lefut, hogyha pedig false, akkor azt csinálnánk, hogy if not state, és akkor futna le, hogyha false lenne ez az érték. Ez egy ilyen nyelvbeli convention dolog. Tehát ha a gomb le van nyomva, akkor tegye meg ezt, és ne foglalkozzon mással. Elmentjük, lefuttatjuk, egy gombot lenyomtál. Megint lenyomtam egy gombot, megint lenyomtam, és megint. Azt nem írja, hogy fölengedtem, ugye, mivel azt mondtuk neki, hogy csak akkor írja, hogyha lenyomtuk a gombot. Most jön képbe az elszág, mert megadhatjuk neki, hogy else, output chatbox, egy gombot felengedtél. Az azt jelenti, hogy ha ez nem igaz, ez az expression, ami itt van bent, akkor ide ugrik az else ághoz, és az else-ben lévő kódblokkot fogja nekünk lefuttatni, és nem foglalkozik semmi mással. Elmentjük, megnézzük, egy gombot lenyomtál, egy gombot felengedtél. Egy gombot lenyomtál, egy gombot felengedtél. Tehát ez így működik. Vannak for loopok is a Lua-ban. Ugye ezeket arra használjuk, hogy számláljunk fölfelé, lefelé, átpörögjünk táblákon, stb. Számoljunk el mondjuk 10-ig. Ez úgy néz ki, hogy for, itt megadunk egy átmeneti változót, legyen ez i, mert hát miért ne i lenne, és akkor itt megadunk neki egy kezdőértéket, ami 1. Nyomunk egy vesszőt, és akkor itt megadunk neki egy értéket, hogy meddig számoljon. Ugye ez lehet egy változó is, de most nem használunk változókat, azt mondom mondjuk, hogy 50, és akkor itt a következő paraméternél pedig megadhatjuk neki, hogy hányasával számoljon fölfelé, hogyha itt nem adunk meg neki semmit, hanem így hagyjuk, akkor egyesével fog fölszámolni. Ugye ez is end lezárással záródik le, és akkor megint output chatbox i. Ez annyit fog csinálni, hogy 50-szer ki fogja nekünk írni az adott számot, ahol a számlálás jár. Elmentjük, frissítjük, látjátok, 50-szer kiírta egészen 1-től 50-ig. Hogyha azt mondom neki, hogy 10-esével számoljon, akkor 1, 11, 21, 31, 41, mert ugye 1-től kezdődött. Ha azt mondom neki, hogy 0, akkor 50-ig fog számolni 0-tól. Ott van 0, 10, 20, 30, 40, 50. Rendben, ez a számlálás. Mik azok a táblák? Hogyan definiálunk egy üres táblát? Lokál, üres tábla, egy ilyen görbe zárójeleket használunk.
az üres tábla definiálásához. Nyilván van egydimenziós, illetve többdimenziós tábla is. Most megadhatunk a táblának alapértékeket, nem kell megadni, hogy csak számot, illetve csak betűt vagy stringet fog tartalmazni, tehát ez tök mindegy, keverhetjük a kettőt. Megadom neki, hogy ez egy mondat. Vesszével választjuk el az elemeket, tehát igazából 3 elem van ebben a táblában most. Ezt ki tudjuk írni úgy, hogy hashtaget használunk, tehát hashtag üres tábla, ki fogja írni nekünk, hogy hány elem van a táblában. Ez azt fogja kiírni, hogy 3. Fontos, hogy Lua-ban 1-től kezdődik az indexelése a tábláknak, mert más nyelvekben ugye ez 0. Itt 1. Táblának az elemére úgy hivatkozhatunk, hogy megadjuk a tábla nevét, kockazárójelek, és itt azt, hogy hanyadik elem. Tehát kell mondjuk nekünk az első elem, ez azt fogjuk írni, hogy 1. Mentsük el, futtassuk le. Kiírja, hogy 3, és kiírja, hogy ez. Tehát 3 elemű a tábla, ugye? És az első elemét kértük ki, ami azt jelenti, hogy kikérte azt, hogy ez. Itt pedig elírtam, ez kéne, hogy legyen, elnézést. Többdimenziós táblák úgy működnek, hogy táblát táblába rakunk igazából, tehát itt egy üres tábla, és akkor megadunk neki egy üres táblát táblán belül. Ennek a táblának ugye adhatunk saját index kulcsot, tehát így, itt megadom neki a kulcsnak a nevét, mondjuk legyen ez első elem. És ebbe a táblába belerakom ugyanezt. Ez egy mondat. És hogyha most azt csinálom, hogy táblanév, és ugye itt megadjuk a kockás zárójelbe a kulcs nevét. Ugye ezek lehetnek számok is, hogyha nem adtunk meg saját kulcsnevet, de jelen esetben itt megadtunk neki, tehát első elem a kulcsnév. Viszont ugye, hogyha ezt most itt lefuttatjuk, akkor hibát fogunk kapni, mert ez így egy táblát fog visszaadni, ezt a táblát itt. Tehát innen is hivatkozni kell egy elemre. Hivatkozunk itt az első elemre, ami azt jelenti, hogy ki fogja nekünk írni, hogy ez. Elmentjük, frissítsük, és kiírta, hogy ez. Így működnek a többdimenziós táblák, illetve a kulcsok. Hogyan tudunk átlúpolni egy táblán? Tegyük fel, megint van egy teszttáblánk, és ebbe vannak értékek. Itt van egy teszttáblánk. Ugyanúgy kezdjük a for ciklus, tehát for, és itt megadunk neki 2 darab változót. Ezt úgy szokták egyébként, hogy K és V, ez akármi lehet, az első mindig a táblának a kulcsa lesz, a második pedig az adott kulcsnak a táblán beli tartalma. Tehát for kv in pers teszttábla. Tehát in pers teszttábla, itt megadjuk ugye a táblát a persen belül. Most van kétfajta dolog, van egy olyan, hogy ipers, meg van egy olyan, hogy pers. Az ipers az tovább fogja folytatni a ciklust akkor is, hogyha üres értéket talál a táblában, az ipers viszont meg fog ott állni, és hibát fog kiírni, hogy üres értéket talált, és ő ezzel nem tud mit kezdeni. Most legyen kivétel kedvéért output debug string, és itt megadjuk neki, hogy mondjuk a kulcsot, egy space-t, és az értéket az adott kulcsban. Elmentjük, lefuttatjuk, és kiírta, ott lent látható, hogy ez egy mondat. Megint már sokadjára, és az adott kulcs számokkal igazából, mivel nem adtunk meg neki saját kulcsokat, saját string kulcsokat. Vannak Luán belül while loopok is, ami úgy néz ki, hogy while, ide ugye beírjuk az expression, tehát a kifejezés, do, ide jön a kód, és egy end, ugye lezárásként. Tegyük fel, mondjuk 10-ig akarunk elszámolni nullától, tehát akkor while i kisebb, mint 10. Akkor mit csináljon? Output chatbox i. Na most, hogyha ezt így lefuttatjuk, akkor elég sok problémánk lesz, mivel nincs i nevezetű változó, tehát ezt nem hoztuk itt létre, ezért funkción kívül csinálunk egy lokál i egyenlő 0, tehát most már létező változó az i változó, viszont sehol sem változtatjuk az értékét az i-nek,
Tehát ez a ciklus, ez egy végtelen ciklus ebben a formában, mivel az i az folyamatosan kisebb lesz, mint 10, mivel úgy nem adunk hozzá értéket. Tehát csinálunk egy olyat, hogy i egyenlő i plusz 1. Ez azt jelenti, hogy mindig megnézi itt, amikor ide ér, megnézi, hogy az i kisebb, mint 10. Ha igen, akkor lefut ez, tehát hozzáadunk az i-hez 1-et, tehát hogyha 0, akkor 1 lesz, kiírja a chatbe, és visszaugrik ide. Megnézi megint, és hogyha eljutunk odáig, hogy az i már nem kisebb, mint 10, hanem nagyobb, mint 10, akkor ez itt megszakad, és megy tovább, igazából nem fog vele foglalkozni. Lefuttatjuk, és ugyanúgy kiírja, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. Ezek nagyjából az alapok, amiket szerintem minden egyes kezdő Lua fejlesztőnek tudnia kell, mivel ezek tekintetében fog tudni, ezek használatával fog tudni tovább lépni, illetve új dolgokat megtanulni. Köszönöm a figyelmet!